Hellóztok, ez itt Én és a kanapén videósorozat újabb epizódja. Mostanság, ahogy néztem, most vágva a videókra múlt hetit, szinte mindig innen jelentkeztem, úgyhogy kitartunk emellett, úgyhogy ez Én és a kanapém. Na de, hétfő van, folytatjuk a felkészülést, ugye ez egy változatosabb hét lesz, múlt héten nagy alapozás volt, most már azért változatosabb program van, itt tempó, sprint, alapozás, hosszú futás, szóval kicsit izgalmasabb megnézni az edzéstervet, mint a múlt héten, ahol alapozás volt, úgyhogy ja, ezzel nyomulunk a héten, már ez így már is sokkal jobban tetszik. Úgyhogy ma reggel ez a hétfői nap, mint ahogy ezt láthattátok is, megyünk megcsináljuk ezt a tempót, aztán holnap edzi, és így tovább. Úgyhogy ez a hét ez így fog alakulni. Képzeljétek, most olvastam egy tök jó cikket arról, hogy ilyen 70 pluszos nő most futotta, nem tudom, sokadik maratonját. Jobb idővel, mint én akármelyiket, amit eddig futottam, mármint arra az egyre gondolok, ami volt, de attól gyorsabb volt. És itt tényleg kutatják, meg minden megvizsgálták őt is, és tök jó, hogy mennyivel megnyújtja a várható életkort a futás. Úgyhogy irány futni mindenkinek, mert egyértelműen kimutatható már, hogy az öregedés lassítja, hogy örökké fogunk élni. Ez a lényeg, amúgy egy telexes cikk volt, ott megtaláljátok, nézzétek meg nyugodtan, csak hogy legyen egy kis forrás megjelölés is. De nagyon menő volt olvasni, az tényleg, hogy így abban a korban is ilyen 25 éves fitséggel rendelkezik, hát jobban, mint én, tehát hogy a VO2 max az egekben még mindig. Jó a genetikája is, tegyük hozzá, tehát különleges, de amúgy is ott a cikk leírja, hogy vizsgálták a futókat, és valóban lassabban öregszünk, úgyhogy én később kezdtem el, úgyhogy én már megöregedtem, de még azért innentől visszalassítom, ami hátra van, úgyhogy ja, mozogjon mindenki, kell az edzés, kell a futás, mert jót tesz. Úgyhogy ja, hát nagyjából mai napra nem akarok sokat elmondani, hogy tényleg elmegy futni. Így, szimplán, egyszerűen, felveszem a táskát, de csak azért, hogy könnyebb ne kellene a kezembe cipelni a piákat. Az onba futok, mert hogy tempós futás, és az kényelmesebb, meg hát csalásabb, vagy könnyebb benne, de hogy ja, nagyjából így tudom elképzelni. Ugye a hét többi része hogy alakul, az még jó kérdés, mert ma este megyek koncertre, kaptam színapomra koncertjegyet párommal együtt, úgyhogy Ludovico Einaudi, hogyha valakit érdekel, menjetek, nézzétek, imádom, zongorista, úgyhogy hallgassátok, inkább nézni, nem akkora élmény. Úgyhogy vele, vagy rá, annak a koncertjére megyünk ma, úgyhogy így a holnap reggeli melles edzés az kérdésesnek, hogy érdemes-e felkelni, majd nem tudom mi, hogy érünk haza, úgyhogy a holnapi nap még lehet, hogy kimarad, úgyhogy ha a köv videó nem kedd, hanem szerda, akkor kimaradt. Ha kedd, akkor pedig valahogy így fogok kinézni a videón, hogy ez itt kedd, felkeltem, mert hát edzek. Úgyhogy vicces lesz mindenképpen. Jól van, ennyi. Most vágóképeket nem csináltam, úgyhogy ezt így gyorsan le tudjuk ezt a hétfőt. A hétfő mindig gyors, ha futok, ha nem. Úgyhogy peace, szevasztok! Jó reggelt! Na, hello mindenki! Szerda van, ugye mondtam tegnap kedden nem lesz edzés, mert későn fogok hazajönni, ez így is lett, mert ilyen hajnal egy körül értünk haza már kedden, úgyhogy azt mondtam, hogy reggel nem lesz edzi, meg videó sem, mert próbáltam a lehető legtöbbet aludni, ilyen 6:30-ig aludtunk, hát az is kevés ugye, és szólt is az óra, hogy ez nem lesz így az igazi, de hát ez van, ennyi idő volt, ennyit lehetett aludni, úgyhogy kihasználtam a maxot, úgyhogy ott más nem volt. Tegnap viszont sikerült jó korán ágyba jutni, segített benne a család is, hogy engedtek hamar aludni, és ebből adódóan így most sikerült a 8 óra, nem volt 100% az alvás, de legalább kialudtam magam, úgyhogy ma pedig jön ugye a anaerobikus futás, vagy lehet, hogy nem az, de mindegy, az intervall edzés jön, úgyhogy gyors, lassú, úgyhogy pályára megyek, mert ott sokkal jobban lehet kontrollálni ezt, hogy mikor kell éppen sprintelni, mikor kell lassan futni, nem lesz közben járdasziget, meg autó, meg minden egyéb vacak, úgyhogy oda fogok most menni mindjárt, hogy le tudjuk ezt a kis sprintelgetős intervallum edzést, legyen meg, de még előtte úgy gondoltam, hogy kihasználom a reggelt, mert tegnap ez a doboz kiürült, ebben a dobozkában igazából én a mindennapi vitaminjaimat gyűjtögetem össze, hogy pont 7 darab fak van benne, tehát nagyjából egy hétre előre, pontosan egy hétre előre össze tudom készíteni a cuccokat, amik kellenek, és akkor úgy gondoltam, hogy itt lenne az ideje beszélni egy kicsit a vitaminokról is, mert szerintem alapabb dolog, mint bármi, akár a kondinál, akár a futásnál. Tehát, hogy nem fehérjét kell venni először, meg tömegnövelőt, hanem vitamint. Ha ezek megvannak, akkor utána veheted a többit, mert szerintem a vitamin
az alapja a háznak, és ha nem jó a vitamin beviteled, nincs meg az elég ásványi anyag vagy vitamin, akkor hagyd be az összes többit. Tehát nem az izó, meg nem a fehérje, meg az edzés előtti pörgető végül, mondjuk ha az edzés nézzük, az, amitől jobb leszel, hanem a vitamin. Úgyhogy én is elmondanám, hogy én miket szedek. Sajnos nem tesek készlet, most az előbb vettem észre, hogy utána akarom tölteni a dobozokat, és nincs minden már itthon. Múltkor elfogyott egy-két dolog, és nem pótoltam, úgyhogy arról is beszélek, aztán meg majd valamikor ma bevásárolok is veszek. Viszont addig is most ezt a dobozkát feltöltjük együtt közösen, és elmondom, hogy mit vannak. Szóval, mit rakok én bele, és mit szedek egy nap, és szerintem ez ilyen általánosan másnál is fog működni. Kezdjük a legalapabbból. Multivitamin. Itt most a minden cucc Jimmy-ös, a vitamint szinte csak onnan veszem, mert olyan jól szeparált dolgaik vannak, és szerintem árban is jók, úgyhogy én például azt tőlük veszem. Nem reklám, nem szponzorált, én tőlük veszem. Mindegy, honnan veszed, de szoktam venni egy sima multivitamint, náluk a Vitality Complex. Igazából ez azért jó, mert ilyen sok apró mindenféle vitamin van benne, amit mondjuk külön nem szednék be, és külön nem töltök rá, és akkor azokból is benne van a megfelelő mennyiség. Viszont van, amire rá kell boostolnunk, úgyhogy ez adja az alapját a dolognak, ez az alapli a húsleveshez, vagy az a húslevesből. Úgyhogy ebből én a ráírt mennyiséget, a 2 tabi per napot szedem, úgyhogy gyorsan kiporciózom. A következő, amivel ezt meg kell erősítenünk, C-vitamin pluszba külön. Ha van benne, nem elég. C-vitaminből sok kell. Úgyhogy C-vitamin, ez 1000 mg-os C-vitamin, tehát tabinként 1000 mg van benne, ebből beleteszek 2-t. Tehát ez 2000 mg plusz C-vitamin. Oda nézzetek, ott a cucc. Halljuk. Na, a lényeg viszont a C-vitamin. Pontos vagyok rá, úgyhogy ezt félre is rakom magamnak, hogy tudjam menni kell. Oké, szóval benne van a multivitamin, benne van a C-vitamin. Menjünk tovább. D-vitamin. Nyári időszakban ugye egész sokat lehet kint lenni a napon, de az kevés. Télen meg pláne kevés, úgyhogy D-vitamin, ez a 2000 IU egység kiadagolású, szóval ebben ez a nanopikogram, vagy nem is tudom mennyi van, de ebből van 51 tabiban, ráírva. Én ebből szedek pluszba 2-t. Tehát 100 olyan jelzés, miért az egyetemi tanárom most megölne, hogy miért nem tudom, de már elfelejtettem ezeknek a jelöléseknek, hogy ez a nő, vagy nem is tudom melyikkel ez melyik mértékegység, de a lényeg, hogy ebből a 2000 IU-sból szedek 2-t. Hozzátettük ezt is. A következő cink. Cinkből is én ez 15 mg-os, ebből egy tablettát hozzá szoktam adni még, jót tesz, segít. Ami nincs most itthon, és elfogyott, és hozzá szoktam még rakni, az a magnézium. Ezt mindenképpen rakok hozzá, mert a multivitaminban van, de azt én ki szoktam egészíteni egy sima ilyen egységnyi csomagolású magnéziummal, mert kell, illetve ha olyan időszakom van, ez ilyen, inkább azt ilyen kúra-szerűen szoktam, amit nem úgy kell, csak nekem úgy ilyen összekálciumot is szoktam hozzárakni még pluszba. De most ezek nincsenek, egyik se, de képzeljétek hozzá, az is van benne. Nagyon fontos, legfontosabbak közé sorolandó, omega-3. Nem eszünk elég halat, nem is tudnánk eleget enni szerintem, hogy ebből megfelelő mennyiséget bejuthassunk. Nagyon jó tudsz, kell, segít, immunrendszert erősít, edzéshez jó mindez. Omega-3, szedjetek omega-3-at, ne legyetek buták. Ebből, ugye ennek az adagolási mennyiség eleve a 2 tabletta, és én ebből 2 tablettát tudtam beszedni, amiben ugye, hát ha csak az omega-3 hatóanyagot nézzük, abból 600 mg van, de van ebbe EPA, DHA, stb. Úgyhogy én ebből a sima omega-3-as tabiból, teletabi, ebből 2-t, ahogy írja is. Másik, ami nem egy standard kiegészítő, szerintem a legtöbbeteknél, ashwagandha. Ez segít megnyugtatni az idegrendszert igazából, és például egy edzés alatt is iszonyat tehernek van kitéve az idegrendszerünk, mert nagyon megterheli, nem csak az izmainkat, hanem az idegrendszerünket is. Alapvetően ugye ez segíti csökkenteni ezt az idegrendszeri terhelést, csökkenti a stressz, nyugodtabbak vagyunk tőle, akár ha este szedjük, jobban is alszunk. Én nem este szedem, én reggel beveszem, hogy így egész nap chillbe legyek, ami hát nem nyugtató, úgyhogy ez nem így működik, de segít, és mondom, főleg a terhelés miatt hasznos. Napi 1 tablettát ajánl, napi 1 tablettát szedek. Csak hogy tegyünk mellé valamit is, ez igazából 500 mg-os, tehát hogy 500 mg-os magandát veszek be naponta. Ebből amúgy az 1000-et is szokták mondani, hogy az se rossz. Porszerűsítő. Ez most nincsen úgy nagyon még célzottam, ezt most kezdtem el szedni a futás miatt, a kondihoz nem szedtem, de most elkezdtem, úgyhogy
Ez pont Jutavites. Igazából annyit néztem magam előtt, amikor vásároltam, hogy legyen benne MSM, igen, ebben van, úgyhogy ez Sports Csont, Izom Komplex, 9 aktív összetevő, bla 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 bla, van benne mindenféle vitamin, egy csomó olyan, amit amúgy is szedek, de nem baj, az a kis többlet nem áll, de igazából az MSM miért kell. Ennek az van írva, hogy 3 tabit szedjünk per nap, úgyhogy erre most még egyelőre nem álltam rá egy szóban sem ettől jobban, de 3-at beszélünk. Ez inkább azt mondanám, hogy főleg a futáshoz számít. Úgyhogy nem fáj semmi, de megelőzés célzattal kezdeném el szedni. Úgy vagyok el, hogy ezt egy dobozt most beszedem, és akkor utána lehet, hogy nem fogok többet. Egy ideig, pár hónap múlva megint. De ja, miatt elkezd valami fájni, menjünk elébe a problémának. Úgyhogy ja, ez is van benne. Na és akkor ez most így néz ki. Ezt nem egybe veszem be, mert azért ez nagyon sok lenne. Ezt általában úgy szoktam, hogy felét reggel, felét ebéd után. És akkor amiből egy van, a ashwagandha az mindenben megy reggel, a cink és a többi. Amiből 3 van, abból 2 reggel, 1 ebéd után. Illetve viszont a D3-at, azt beveszem reggel, tehát a D-vitaminon túlesek már reggel. Úgyhogy azt benyomom reggel, a többit meg felezem. Mi nincs ebben benne? Magnézium, kálcium. Magnéziumot mindig szedek, a kálciumot néha, de a magnézium nagyon hiányzik most ebből, és ami még nincs ebben benne, az a Milgamma N Light Gelatin kapszula, mint egy reklám, úgy mondtam most el. Ez gyógyszertári cucc, vény nélkül kapható, de az is az idegrendszernek segít, a gyulladás csökkentő, úgyhogy pont az izmoknak nagyon jót tesz, tehát az egy alapvető dolog, én azt gondolom, főleg a konditermi edzés, ez a futás, az nem tudom kell-e, annak még nem jártam utána, de a konditerem miatt nagyon javasolt, tehát aki kondizik, én a Milgammát abszolút alapnak tartom, nem olcsó, de még egyszer mondom, többet ér, mint hogy veszel most fehérjét, jó? Tehát, hogy tegyük rendbe ezt, szedjél vitamint, és majd ha az megvan, akkor utána pótold a fehérjét. Fehérjét tudsz venni csirkéből is, Milgammát nem tudsz venni csirkéből, tehát legyünk késznél. Jó, úgyhogy az van még, az ma megyek gyógyszertárba és veszek, és feltöltöm a dobozkámba. Lehet, hogy a mai napról kimarad, mert most reggel nem ugrok be, mint a gyógyszertárba, de többiben meg lesz. Úgyhogy ja, nagyjából így néz ki a kis vitaminpak, és akkor ezt nyomom minden nap. Szerencsére még nem abban a korban vagyok, hogy ez gyógyszerekkel legyen tele, az is lehet, hogy eljön, meg lehet, hogy valakinek már sajnos el is jött, hanem vitaminokkal, de higgyétek el, ez sokkal fontosabb is. Hát legyünk őszinték, nem olcsó, tehát azért ennyi jellegű vitamint összevásárolni, még ha napra bontod le is sok pénz, már még talán napra lebontva nem sok pénz, de megéri, úgyhogy foglalkozunk ezzel, jó? Tehát vitamint szedjetek mindenki. Ez szerintem egy jó alap, amit most elmondtam. Persze nyugodtan a kommentekben a videó alá leírhatjátok, hogy mi az, amit szerintetek még nagyon must lenne, vagy mi az, ami túl van tolva, vagy mi az, ami kevés. Nagyon szívesen veszem a építőjelegi hozzászólásokat, nálam ez egy kicsit egy megszokás van. Úgy vagyok vele, hogy ha nem is tökéletes az adagolás, legalább szedem. Tehát, de tudunk persze javítani, hogy azt elfogadom, vagy valaki, mondom, a futás még most indult be úgy igazán, a futáshoz még lát valami nagyon fontos vitamint, azt nyugodtan hajtsd ide be, hogy azt szedjed be, azt kell. Jó? Kondi szempontból ezek azért nagyjából rendben vannak szerintem, oda nagyon más már nem kell, de ott is nyugodtan valaki úgy van. Úgyhogy ja, most elmegyek, lenyomom ezt a kis intervallum edzést, és akkor nagyjából ez volt a szerda, úgyhogy ha nem veszek fel több videót, ami nagyon valószínű, akkor köszi, hogy itt ezt most megnéztétek, találkozunk holnap. Szevasztok! Yes, kész vannak a tüsik, úgyhogy irány haza, aztán meg munkába. Jó, zuhany, az jól van. Jó volt, jól esett. Jól működött minden. A tempót nagyon nehéz tartani, talán az nem. Tehát nekem most 4.05-tel kellett volna futni. Volt ez 3.25, volt ez 4.25, csak 4.05, nem? Akárhogy küzdöttem. Nagyon nehéz annak találni a 170-es ütemre azt a lépés hozta, ami jó, úgyhogy meg az óra sem ugye másodpercre pontosan tudja követni a tempót, tehát így néztem, hogy úgy gyorsabbnak kell lennem, gyorsultam, utána azt láttam, hogy lassabbnak kell lennem, úgyhogy ez így nagyon nehéz, majd megszakom nagyjából mi ez a 4-es tempó. Nekem ez a 3.40 ez valahogy jobban érződik, tehát ezt jobban bírnám csinálni, de hát nem ez a feladat, úgyhogy nem ezt csináltuk. Na mindegy, jó lesz ez, csak szokni kell. Az átlag általában kijött annyira, ami a cél, úgyhogy de a vége az lett, hogy így nézte, és hogy 80 vagy 70%-os lett az edzés sikeressége, mert hát többször voltam zónán kívül, mint zónában. Utána meg ilyen nagyon lassan kellett futni a recovery-be. Úgyhogy ja, majd ezt gyakoroljuk még, de lényeg az, hogy jó volt, nagyon szép időnk van. Fasz a minden, úgyhogy holnap kombi.
Holnap nyomunk egy hátvállat. Péntek meg izgi lesz, mert reggel lábazok, délután meg futok. Szombaton hosszút futok, vasárnap meg futok és mellezek, szóval minden jó, mert pótolni kell azt az egy napot, ami kiesett. Úgyhogy de nézzétek, nagyon szuperül süt a nap. Na jó van, örültem, ez a mai nap letudva. Menjünk, csináljunk valami hasznosat is. Szevasztok! Na jó reggel, szevasztok! Ma van szerda, ma volt kondis nap, most ilyen gyalogszerrel közlekedtem, mert úgy alakult, hogy így kellett megoldani, mondjuk úgy, maradjunk annyiba, és amúgy nem szerda van, közben leesett, mert csütörtök van. Úgyhogy szerda az tegnap volt a tüsis nap, úgyhogy most nem megy, csütörtök van. Úgyhogy ja, válhát, biceps, edzős nap, úgyhogy ezt most megcsináltuk. Teljesen fasza volt, jó volt, nagyon ment, sőt érzem most az a durva, hogy érzem az erőt arra, hogy emeljek egy-két dologba, meg emeltem ma is. Ami amúgy meglepő, mert amúgy meg a diéta is most kezd végre elindulni, tehát így leszaladt már most azért egy stabil 1 kiló, meg lesz ez még jobb is valószínűleg, úgyhogy azt is tolom. Úgyhogy nagy öröm most így a dolog. Most meg megy egy kis séta, még pluszba. Hozzáfűzöm, olyan kapuk vannak itt, ilyen hátsó úton szökök most, nézzétek, mindenféle graffiti, minden van. Aztán neki fogok a mai napnak is, de ja, jó volt mindenképpen edzeni. Reggel nem volt idő videózni, mert pörgős volt, hogy haladnom kellett a dolgokkal, úgyhogy azt ki kellett hagyjam azt a részt. De igazából lényegtelen is lett volna, mert tényleg egy standard edzősnap, ugyanúgy készültem, mint eddig. Ugye a tegnapi videó azért az több tartalommal bír, mert azért ott volt ugye minek hívják, mindjárt kinyögöm, vitaminos bejegyzés. Ugye azért a vitaminokra elmondtam a véleményemet, meg a hozzáállásomat ezzel kapcsolatban. Ma standardba vettem a kis edzés előtti pöri-pörit, lejöttem, azt megcsináltam a srácokkal közösen az edzést, tök jó volt. Imádom, megmondom így, hogy most úgy nagyon éltem meg nagyon adta. Holnap ugye péntek, az egy izgi nap lesz, mert reggel fogok egy jó lábedzést csinálni, mert kell, mert rég volt lábedzés és nem akarom elengedni, úgyhogy csak egy lábedzést úgy ésszel, nem akarom túltolni, viszont utána meg délután, ez lesz reggel, délután meg elmegyek futni egy alapozót, mert ki előírja az óra, az edző, hogy alapozzak, és azt sem akarom kihagyni, úgyhogy ennek lesz azért egy ilyen varázslata, hogy délutánig azért megpihen egy picit a lábom a reggelről, de délután meg kell csinálni ezt a futást is. Szerencsére nem egy erős valami lesz, hanem csak egy sima alapozás. Úgyhogy ja, ez így nagyjából a mai nap. Lassan, egészen biztosan túl vagyunk a hét felén. Még azért a hétvége kemény lesz, mert itt be kell pótolni a mellnapot, kell futni egy hosszút. Megyünk a gyerekekkel is kirándulni, ott is egész nap talpon leszek majd, főleg a hosszú futásos napon, úgyhogy hát mozgalmas lesz, de ezekről majd szerintem azokon a napokon úgy aktuálisan beszélek mindig. Itt meg most szerintem ez így ennyi, úgyhogy ja, kicsit borús esős idő van, de túléljük ezt a mai napot is. Úgyhogy így megyünk most tovább. Na köszi, szevasztok! Szevasztok! Jó reggelt! Péntek reggel van, véget érnek a hétköznapok hamarosan. Úton vagyok már itt egy ideje, csak azon kitalálok valami új helyet a telefonnak, addig is, hogy felvegyen. A hanggal már nem küzdök, az úgy jó, ahogy van. De igen, péntek reggel van, megyek lábazni. De süt a nap, te jó ég! Te jó ég! Te jó időnk van. De szóval megyek lábazni, most azért ez mióta elindult a videósorozat, ez az edzésforma kimaradt, de most bepótoljuk. Ugye még csapatunk egy lábat. Ugye arra ügyetek, a kamerába kevésbé fogok nézni, mert én inkább az utat nézem. Nem úgy, mint egyesek mostanság. Na jó van, tegyük félre ezeket a közéleti dolgokat. Na szóval a lényeg, megyek lábazni ma reggel, és ez azért lesz izgalmas ez a nap, mert most letudom a lábedzést, ez pár perc múlva odaérek, és akkor le is állítom a felvételt. De délután meg elmegyek futni, mert kiírta az óra valami 50 perces, vagy 45 perces, ilyen 5-50-nel futós alapozást. Úgyhogy megyek alapozni viszont reggel. Délután megyek alapozni délután egy lábazást, holnap hosszú futás, és akkor lesz még egy alapozás, képzeljétek majd izékkor. Vasárnap, szóval innentől kezdve mind a 3 nap futni fogok. Úgyhogy érdekes lesz, most egy ilyen lábatolósabb nap lesz, tehát combfeszítős nap lesz, ami azért huncut, mert... arrébb mert a telefon.
mert kíváncsi vagyok, mit fog bírni a lábam délután, úgyhogy nem fogok őrült lenni, olyan óvatosba visszatoljuk. Olyan óvatosba fogok edzegetni, de valamit azért csinálnunk kell. Nem akarom kiadni teljesen a lábedzést, úgyhogy így néz ki, jaj, cica menj arrébb. Szóval így néz ki a mai nap, meg így nézett ki a hét. Kevesebbet videózgattam, mert nem voltak izgalmas dolgok, kivéve talán a vitaminos videót, azért azt szerintem hasznos, de még majd az elkövetkezendő 3 nap izgi lesz, mert tényleg most láb, délután alapozás, holnap hosszú, vasárnap meg mellezek egyet, be kell pótolni azt az egy napot, ami kimaradt, és a keddet ugye, azt láttátok, hogy az nincs, és ott aznap megint alapozok egyet, úgyhogy ja, így nézünk most ki, jó a kedvem, jó a hangulatom, jó erőben vagyok, úgyhogy főleg ilyen szuper napsütéses időben, úgyhogy legyen nektek is szép napotok, és akkor indulhat majd a hétvége hamarosan, de még szerintem délután mindenképp csak valami rövid videót erről az egészről. Na, szevasztok! Hey ho! Szevasztok! Üdv mindenkinek így a péntek délutánról, ez most nem egy reggel, ugye? Először is 1000 bocs az előző reggeli kocsis videóért, mert visszahallgattam közben már a mai nap, és fú, a hang az ott nagyon rossz, tele van ilyen píkekkel. Igyekszek, lehet minél többet kiszedni majd belőle a vágás közben, én nem zárom ki, hogy sikerül mindet, úgyhogy ha hallottátok benne, bocs, ott az félrement, de már legalább tudom, hogy nem a kocsi a mikrofonját használja ilyenkor rohadtul, hanem a sajátját, mert ott ő, ahogy ott rezgett, ahova beraktam, ott zizegett, és az a mikrofonnak nagyon tönkretette a hangot, továbbra is próbálok igyekezni nem csúnyán beszélni. Úgyhogy bocs, ez az egyik, a másik pedig péntek délután van, és te ezt még itt láttad, ezt a videót, az azt jelenti, hogy idáig megnézted a mai vlogot, vagy most a heti vlogomat, hát 1000 hála, nagyon Isten vagy, úgyhogy tényleg innen is hagyj köszönjem meg még egyszer, hogy még mindig itt vagy, és még mindig nézed ezt a videót, nem csak betekertél a végére, vagy egyáltalán eljutottál idáig. Úgyhogy ja, ezt fogadják, akik szeretnék fogadni, jó? És akkor itt azért legyen tiszta. de tényleg istenek vagytok, köszi szépen, úgyhogy nagyon sokat számít, főleg a megtekintés és a nézés. Ami még sokat számít, ha dobtok egy lájkot, vagy elmondjátok egy haverotoknak, vagy megosszátok, hogy nézd, majd itt van ez a hülye, mire készül, és ezt még videóra is veszi, hogy itt szerencsétlenkedik. Úgyhogy ez mind segít, de mondom azt, hogy olyan ideig megnézted, az nagyon király. És akkor most komolyra fordítva a szót, persze ez is komoly volt, de mint látjátok, fel vagyunk öltözve. Nagyon meleg van most kint, aminek nagyon örülünk, de ja, nekiugrunk szépen a mai alapozásnak. Ez egy 45 perc, ha jól emlékszek, vagy 50. Nem sok, 5-50-es standard tempóval, és végig ilyet rakott be. Holnap is Béznek írja egy másfél órát, meg vasárnap is ír egy ugyanilyen 45-50 perc körülit. Mindegyiken ugyanaz a standard 5-50-es tempó, úgyhogy ez a hét az ilyen alapozásokkal folytatódik, az előzőt lekövetve, de hát csináljuk, mert az is fontos, meg gyűlnek a kilométerek, így ezen a héten simán meg lesz megint az 50 kilométer, úgyhogy összességében az meg király. Jövő hétre már rakott be egy ilyen thresholdot, egy ilyen határértékedzést, ott már egész hosszú ideig kell lesz ilyen 4:40-nel futni, ami azért zombi, ott már az úgy tetszik, úgyhogy ott gyűjtjük majd szépen azt a fajta dolgot is, aztán eddig látok előre a Garmin Coachba, úgyhogy meglátjuk utána, mik jönnek, de ja. Úgyhogy most megyek, délután nagyon ritkán szoktam futni, tényleg, ezt tudom mondani, mikor versenyt leszámítva, ami esetleg délután van, de azok is mindig délelőtt vannak szinte. Én nem tudom, mikor futottam utoljára délután, főleg így, hogy reggel lábaztam, ugye azt láttátok, most meg lábazás után is jól is sikerült, jól esett, nem toltam túl ésszel, de azért ment. Most így lábazás után, munka után, így egy délután ez meglátjuk milyen lesz, de menni kell, mert a futást nem hagyjuk ki, meg az edzés se, úgyhogy itt most funtutkodni kellett, úgyhogy ennyit akartam elmondani, szerintem mára nem lesz több videó, úgyhogy nagyon, tényleg még egyszer 1000 hála, hogy itt voltok, és követtek, és nézitek, és adjátok az erőt, még ha írtok pár kedves szót is, azt is megköszönöm, de nem erőszak. Úgyhogy ja, jelentkezek holnap reggel a hosszúval. Úgyhogy ja, az is durva lesz. Most pihenek ugye este, aztán reggel megint megyek, és a reggel nyomom a hosszút, úgyhogy itt most kicsi lesz a gap a két futás között. És utána holnap egész nap talpon leszek, mert megyünk a gyerekekkel játszóterezni, ilyen egész napos program, úgyhogy ki lesz fáradva a lábam, meg lesz benne, nem tudom, szerintem a 20 000 lépés a sima, de még lehet, hogy több is. Úgyhogy jó lesz, nem baj, kell ez. Ezért csináljuk, szeretjük. Na jól van, szevasztok! Na jó reggel, szevasztok! Szombat reggel, most lesz a hosszú futás napja. Hosszú, másfél órás, tehát azért nem hosszú.
de ezt már hosszúnak írja az óra, úgyhogy... Ja, úgyhogy itt vagyok gyorsan reggeli közt, és most kipróbálok valami olyat, amit eddig nem. Vettem egy ilyet. Ezt a waflét a Gútól, és itt nem tudtam elképzelni, hogy amúgy ez mire való. Ezért azért menet közben edd meg, de itt azt írja, hogy ez egy ilyen cucc, hogy így a reggeli kávét mellé elfogyaszt egy hosszús napon, hát ő ultramaraton napot ír, ez most nem az lesz. És tényleg nézzétek, hogy itt melegítsd fel, aztán edd meg. Úgyhogy hoztam hozzá kávét, mert ugye az van az ábrán, szóval ott, kávé, cucc. Úgyhogy ezt most így kibontjuk, és elmondom nektek milyen. Ezt mondja, hogy ilyen és csak ez ilyen csokis tud, közte valami tud gelével, és akkor itt fogom itt a kávét, így ráteszem. Pont pohár méret, és várunk. Várunk egy kicsit. Addig, amíg várunk, addig iszunk egy kors vizet. És igen, úgyhogy mai nap lesz egy ilyen 1.24-es 5.55-ös tempóval egy alapozó. Tegnap volt egy érdekes nap a tapasztalataim, hagyd mondjam el, ugye ott volt reggel az edzés, utána volt délután a futás. Eleve az nagyon fura volt, hogy délután futok, nem szoktam hozzá. Meleg is volt, már most az óra nézte is, hogy most már ez meleg van, és akklimatizálódni kell, meg társai. Illetve ami még érdekesség volt a lábazás után, tehát amit most átélek, az durva, tehát olyan izomlázom, amit dög, így a kettővel együtt, de hogy ott is az volt futás közben, és azt éreztem, hogy így, hát nem megy úgy. Magasabb volt a pulzusom, fáradtabbnak éreztem magamat, eleve délután volt, eleve meleg volt, eleve edzés után volt, szóval így halmozott a hátrányos helyzetből indultam, és ahhoz képest, hogy egy jó, nem is volt egy óra, 47 perces volt, ha jól emlékszek, 47 perces 5.50-et kellett futni, ezt eddig általában a kék vagy zöld zónába futottam, most meg a zöld és narancssárgába, úgyhogy feljebb a pulzusom, kevésbé voltam toleráns, és az érdekes, hogy ugye ahogy mondtam is nektek, hogy már kiírt ilyen threshold edzést jövő egy szerdára, hát azt ma kivette. Most ránéztem megint, hogy mizu, és most már a szerdán megint alapozás van, szóval mi mindig alapoztat. Pedig én már futnék ilyen nagyon érdekeseket is, vagy hétfőn lett volna, és akkor most ott van alapozás, szerdán van megint egy ilyen intervallum edzés, egy jó hosszú, azt várom, azt tetszik. Úgyhogy ja, érdekesen megfogalmazta, megcsinálta a dolgot, közben megfordítom, másik oldalára is menjen egy kis meleg. Meglátjuk. Hát ő nincs hozzászokva, hogy mellette még más edzések is vannak, ő nem így kalkulál, meg nem tudom mennyire okos, úgymond az edzés tervező része, tehát mennyi paramétert vesz figyelembe és mi alapján dönti el, mert jó kérdés, bár ő ugye rálát mindenre, és itt mindig lehet mondani, hogy egy edző sokkal jobb, mert jobban ismer téged, ebben azért nem olyan nehéz, biztos az én agyam, tehát hogy most egy edző is ismer engem, egy edző is nézi az edzés adatokat, de ez minden adatot néz róla, amit csak összegyűjtött a legutolsó, nem tudom, szívverés ütemig, tehát hogy ő lehet, hogy ha jól meg van írva az algoritmusa, vagy meg esetleg meg van boostolva valami némi kis AI-jal is, ami még deepebbre megy, még több kapcsolatot néz meg, akkor nem zárom ki, hogy szinte jobban tud tervezni adott egyénre. Inkább az, hogy mennyire jó az a terv, ami bele van táplálva, mennyire jól méri fel a helyzetet. Ezt nem tudom, de most teszteljük és meglátjuk. Ez egy nagyon jó teszt lesz, hiszen elég hosszú a program, amire vele készülök. Ugye most még csak a Spár maraton van beállítva, hogy oda időre hozzam be, és akkor utána pedig onnan, attól a szeptembertől beállítom neki, addig már jó sok adata lesz, addig már egész jól fog ismerni, ott pedig majd belevöm neki a 105-öt április 23-ra, mert megvan ugye a dátum. Igen, tegnap este kiíródott a dátum, úgyhogy majd elkezdem már vezetni a videóknál is esetlegesen, hogy T- hány nap, de megvan a dátum, kiírták a jövő évi Ultra Balatonnak a dátumát, úgyhogy jól emlékszem, április 23-26. Megvan a célidő, 200, nem tudom hány, 200, de vagyis 300, nem tudom hány nap. Na mindegy, alig várom. Na nézzük ezt a csodát. Azt mondta, hogy mágítsd meg, amúgy Langyika, bite it. Az nagyon jó. Holland stílusú, szirupos, wafle, ha nagyon le akarnám magyarra fordítani. De van benne 450 mg aminó,
sav, meg 150 mg só. Amúgy picit sós, de hogy amúgy amellett meg ilyen nagyon csokis, meg édeskés. Szóval eléggé tetszik, 140 kalória, és akkor ez tényleg ilyen reggeli. Majd ajánlja, úszás, futás, kerékpározás. Annyi cukor van ebben. Csak 150 kalória, ugye azt mondtam. 6 g zsír. Nincs benne koleszterin. 21 g szénhidrát. Ebben nincsen rost, de cukor, de a cukor az 10 g. Ja. Na jó. Nem rossz, finom. Kóstoljátok meg, rendeltek. Ki kell engednem a cicát a szobából, mert hisztizik. Az ajtó meg be van zárva, itt a nappali konyhából, hogy ne hallatszódja a családnak, hogy én itt ülök és beszélek, úgyhogy elkészülök, szállj futni. Csá! Na hellóka mindenkinek! Vasárnap, a hét utolsó napja is elérkezett. Fú, hát a tegnap az túl lett tolva. A tegnap és a tegnap előtt, tehát ugye ott tényleg pénteken a láb, este ráfutottam, tegnap minden bajom volt reggel, hogy elmentem ugye futni, ott előtte volt ugye videó, de hát elmentem futni, de ott éreztem, hogy júj, nem az igazi a szitu, de mindegy, hát meg kell csinálni. És ott lefutottam a hosszút, és utána még egész álló nap talpon voltam, tehát hogy ott játszótereztünk a gyerkőcökkel, úgyhogy egész nap talpon, 20 sok ezer lépéssel zártam a napot, de már olyan izomlázom volt a végére, hogy azt hittem megnyekkenek. Majd este nyomtam egy streamet, és akkor most reggel úgy keltem fel, hogy így úgyhogy már most 10 óra van, és még nem indultam elfutni. Már nagyon el kéne, de ugye a szívem, vagy a lelkem így azt mondja, hogy inkább ne csináld, de ott ki van írva a 45 perc, úgyhogy elmegyek, megcsinálom, de hát érzek magamban némi fáradtságot. Úgyhogy ja, megpukkantam így a végére, de hát nem baj. Ez jó volt, ez az élettől függetlenül, nincs ezzel azért annyira feltétlen problémám. Úgyhogy most mindjárt összekapom magamat, egy ilyen nagyon lightusban, jó meleg is van, nagyjából ilyen kis atlétás, sapka nélkül, tátizsák nélkül, csak kézi vízzel viszek magamból ugye 750 millit, mert ugye negyed óránként 250, akkor 45 percre ezt kimatekolta a kicsi fejem. Úgyhogy lenyomom ezt a mai alapozót, hát meglátjuk milyen lesz, valószínűleg az elején a formával küzdök majd, mert fájni fog a lépés, tehát igazából itt az lesz a baj, hogy ahogy futok ott majd rosszul fog esni. De hát ez van, meg kell csinálni, tegnap tök jó volt a stream, tök jó volt az egész nap, tehát ugye amúgy nem panaszkodok, meg minden, meg van kedvem most ehhez, nincs bennem fáradtság, inkább csak izomláz. Úgyhogy valószínűleg, hogy visszajöttem, még egy kis hengerezést is lehet megejtek, hogy legyen pici az izmaimnak kicsi nyugvása. Megcsinálom a futás, zuhany, hengerezés, azt ennyi. Nagyjából így záródik ez a hét. Ez még továbbra is az alapozás, tehát megyünk az alapozásba tovább. Most azért ugye a hét közben beszéltem kicsit a vitaminokról, ahogy mondtam is, királyok vagytok, hogy még mindig itt vagytok, és még mindig nézitek a videót, sokat számít, sokat segít. Írjatok hasznos dolgokat, tippeket, trükköket, mire figyeljek, hogy csináljam, mert az mindenképp segítene. És így, hát szerintem nagyjából ennyi. Nagyjából ennyi ez a hét, holnap folytatjuk, tehát hétfőn megint reggel kelünk, azt futunk, már folytatódik. Nincs megállás, ez a hét is meg lett 45-50 km, úgyhogy nem is tudom hol lesz a vége most, attól függ, hogy így mennyi lesz ebből a maiból. De a Straván láthatjátok, úgyhogy gyűlnek a heti kilométerek szépen, pörgetjük, készülünk a versenyekre, nem sokára jön is egy. Úgyhogy ja, imádom, nagyon jó, fárasztó, nehéz, nem tudom, így ennyire konstans, ilyen sokat nagyon rég futottam.
Úgyhogy, de hát most ez a cél, hogyha el akarunk jutni a 100-hoz, akkor ezt meg kell csinálni. Úgyhogy te is álljál fel, hogyha ki ott ülsz a kamera előtt, nem az én vagyok, te ott ülsz a monitor előtt, vagy a képernyő előtt, azt menjél te is, fussál, egy kicsit kocogjál, sétáljál, nem kell futni, ha nem akarsz, de jó, azt higgyétek el, számít. Én meg remélem egyszer csak elmúlik az izomláz. Úgyhogy, ja, nagyon szépen köszönöm mindenkinek, ez volt a nem tudom, hanyadik hét, de folytatjuk holnap, ami ugye a következő hét kezdete lesz, úgyhogy, ja, gondolkodok, akartam-e még mondani valamit, de igazából nem akartam, úgyhogy legyen szép hétvégétek, szávasztok, meg szép hetetek, ugye a videó hétfőn jön ki, úgyhogy legyen jó hetetek. Na, csákány!